Na, sziasztok, Joe vagyok. A mai videónk témája egy akkord, ami kicsit lukas. El tudom képzelni egyébként, hogy mennyire rettenetes lehet a hangom. Most jövök ki egy megfázásból, és azért került hozzám ez a gyönyörűség, mert az ott már igencsak problémás. Szóval tartsatok ma is velem, kijavítjuk ezt az akkordot. És igen, az ott egy aláfekvő, mert már olyanom is van. Ja, megcsináltam egy új ilyen rendszámtakarót, mert tavaly kirögtek a barátaim, hogy mennyire ocsmányul sikerült, amit oda tettem. Úgyhogy csináltam egyel esztétikusabbat az eklektika jegyében. Szép ez az autó, illetve szép lesz ez az autó. Hát igen, jól látjátok, két aláfekvő testalkatilag ennyit igénylek. Na és akkor nézzük meg, hogy mi a baj az autónak. Hát, látjátok, hogy ez itt igen problémás lukas. Elkezdem majd kibontani, és megnézzük, hogy a belseje mennyire gázos. Így most elsőre annyira vészesen gázosnak a belseje nem tűnik, de nyilván amikor én ezt levágom, ezt a külső küszöbborítást, akkor fog ez igazából látszódni. Elég hosszan, látjátok, itt már ropog. Tehát elég hosszan rossz az a küszöb. Teljesen őszintén ez. Ebből már nem volt anyag. Ezt már így kézzel lebontogatom egy részét, ha akarom. Viszont ez jónak néz ki. Tehát ez a belső struktúra, ez itt igen egészséges. Hála Istennek. És nagyjából eddig a vonalig biztosan le fogom vágni ezt a küszöböt. Újjaj! Gondolom halljátok, hogy ropog. Ja. Na, nézzük tovább. Igazából a hátsó része, a középső része ez is stabilnak néz ki, de majd nyilván bele fogunk nézni. Itt azért van egy kis felületi rozsda. Itt végig, ezen az illesztésem. Emelési pont jó, az összes emelési pont jó volt az autón, tehát az emelési pontjainál emeltem föl. Igaz, hogy most itt ez betonblokkokon van, de az összes emelési pont jó, bírta, nem recseg, nem ropog. Hátsó küszöb is jó, illetve itt esztétikai problémák azért vannak. Ezt nem is tudom, hogy ezt így mutassam, így látjátok legjobb, ott van egy húzásnyom. Ezt én megbeszélem majd a tulajjal, én ezt le fogom kezelni. Ha nem is fogom teljes egészében eltüntetni, le fogom kezelni, mert megsérült a fényezés, és már jön elő alatta a rozsda, tehát azt egy kicsit kezeljük. Kap egy nyalatfestéket, és akkor az ott jó lesz. Ja. És az a rosszabb oldal. Itt nagyon lukas az a történet. Helyett van egy új elemünk, majd megmutatom. És ezt biztosan cseréljük. Ezt meg újra építem. És vagyunk olyan szerencsés helyzet, hogy a túloldalán megvan ez a küszöb. Tehát pontosan tudom majd másolni a formáját, pontosan ki tudom sablonozni, hogy miért kell ide beépítenünk. Ja. Kérem, ez itt jó szétjött, de nem baj, nem probléma. Amúgy, ha végignézzük az autó alját, ahhoz képest, hogy 400 000-et futott, ez egy barom jó állapotú kis autó. Egyedül itt látszik, ahol én is alátámasztottam, hogy ott azért már nem szűz a történet. Ott már valami történt vele, de szerintem csak mint hogyha ott fújkálták volna a belsejét üregvédővel vagy ilyesmivel. Tehát alapvetően összegészében ez egy nagyon jó állapotú kis autó. Átmegyek a másik oldalra, ott is megmutatom nektek a küszöböt.
Na, az itt a másik küszöb. Látjátok, hogy ez sokkal jobb állapotú a történet. Itt is el van kezdve buborékosodva. Ezt nem fogom bántani addig, amíg a túloldal teljesen kész, formára nincs csinálva, mert innen fogom levenni az íveket, hajlításokat. De ez még itt elég stabil. Ami kicsit aggasztóbb, hogy itt kezd előjönni a rozsda, meg ott meg van buborékosodva. Ezt megpiszkálom, és megnézzük majd, hogy mennyire bajos a történet. Tehát itt látjátok végig, ott kezdődik a rozsda, de ez olyan, mintha kívülről jönne, nem belülről, ami azért szerencsésebb helyzet. Illetve ott van egy jelentősebb sérülés ezen a küszöbön. Itt valamin fölakadt a történet. Ott a fényezésén is látszik. Meg kell beszélnem a tulajjal, hogy kezdjek-e vele valamit, mert első körben ott is fényezés azért eléggé hibás, hogy kezdjek ezzel most valamit, vagy ez most még egyelőre nem aktuális. Mert igazából nem rohad, csak meg van nyomva. Na, ez majd további megbeszélés kérdése. Na, szóval ez a jobbik küszöb, nincs is ezzel probléma. Most az fog következni, hogy elkezdem kihúzgálni a műanyagokat, tehát a dobbetéteket, leszedem a sárvédőket, lekapom a lökhárítót, kiveszem a fényszórókat, azokat úgyis polírozni kell, és ma szombat van, és még mindig elég náthás vagyok, úgyhogy nagyon takarékba dolgozok. 1-2 órákat nyomok csak, mert nem akarok nagyon visszaesni, ebből meg se gyógyultam rendesen. De nem bírok már ülni a seggemen, tehát muszáj valamit csinálnom. Úgyhogy elkezdem lebontani, és lehet, hogy a túloldalt akkor meg is vágom még ma. De nem biztos, lehet, hogy ez csak holnap. Na, mutatom, hogyha lebontottam. Na, nézzük ezt a doblemezt, hogy ezt hogy tudjuk leszedni. Ott egy pár patent az már hiányzik. De alapvetően nincs vész vele. Hát az igazság, hogy az összes patent jön le, amit látunk, mert le kell vennem a első lökhárítót is. Eddig ennek itt van vége. Ja, érdekel. Na, kezdem széthúzogatni, aztán majd lát. Na, levettem a doblemezt. Nézzük, hogy mink van itt. Igen, ez itt volt kezelve, ezt mondta is a tulaj. És őszintén ez itt stabil is. Ez jól néz ki. Nyilván majd leszedjük ezt az elemet, leszedjük a sárvédőt is. De amúgy itt belül nem vészes a sztori. Sőt, nagyon szép a sztori. Jól nézzünk ki egyelőre. Na. Oké, hát folytatom itt a bontást. Jól tudja, megáll benne a gani. Tehát ez minden esetben ilyen helyen megáll a gani. Azzal nagyon mit kezdeni nem lehet. Ez itt egy érdekesebb történet, hogy ez mivel van itt rögzítve. Na, meg nem látom, hogy mi van mögöttem, mindjárt benézek oda. De ez itt szerkezetileg stabil, az a lényeg. Jó. Na, megyek, elcsomagolom a csavarokat, mire mutatom, illetve patentokat, amiket kivettem, mire mutatom, hogy mire gondolom. Na, a lényeget mutatni akartam, hogy itt vannak külön levett műanyag elemek, és ugye bele vannak téve a patentek hozzá. Ezt elcsomagolom minden esetben ilyen zárható zacskóba, és fölragasztom rá. Majd mielőtt visszateszem, ugye ezek le lesznek takarítva, és letakarítva kerülnek visszaszerelésre.
Tehát csak annyi, hogy meg legyenek hozzá a patentek. Az, hogy milyen patent volt, ha törött, akkor is beleteszem, mert látom, hogy miért kell majd pótolni. Ugye van patentkészletem itthon, tehát nem olyan ördöngösség ezeket pótolni. Na hát így gondoltam, hogy így föl tenni rá csak gyorsan szalaggal az acskóba, hogy ne vesszen el, és ennyi mehet, ahova az ember raktározni szeretné ezeket, és ugye a beépítés előtt ezeket lemossuk, és úgy tesszük vissza. Igazából most is el lehetne mosni, de most erre nincs indítatásom, majd mielőtt visszaszereljük, mert ez egy jó 2 hétig itt lesz ez az autó. Na, mutatom a továbbiakat. Na, leszedtem a másik fel is a dobbetétet, csak annyi, hogy az ott már nem gyári csavar, ami oda be van téve. Na, amúgy ez itt teljesen ugyanúgy normálisan néz ki, mint a túloldalán. Úgyhogy ezen nincs is mit nézni. Annyi, hogy jó pár patentot pótolnom kell vele, mert hát a fele jött le csak egybe. Úgyhogy azok meg kap újat. Na, a másik oldal is le van szedve. Ez korábban ki lett kenve valamivel, ami elég jól megtartotta. Nagyon kis pöttyökbe kezd átjönni rajta a rozsda. Ezt le fogom drótozni, de ez simán jó még. Tehát ez még anyagfolytonos, teljesen megvan benne minden. Ez az alsó elem, na ez itt kérdéses már, hogy ez jó-e, ezt majd letakarítom, és földrótozom, és majd akkor kiderül, de őszintén első blikre ez is megfelelő lesz. Tehát ez a jobb oldali sárvédő, ez teljesen jónak tűnik. A bal oldalat, azt nem tudom, nem mutattam. Nem nyilván úgy volt, már kezd egy kicsit átjönni, de ez még itt teljesen jól orvosolható, tehát ez még nincs átlyukadva. Itt viszont már át lesz lyukadva, én ezt úgy érzem. Bocsánat. Ez meg teljesen rossz, de helyett van egy új elemünk. Na. Szóval így állunk egyről az autóval. Levettem a két oldalt, a két sárvédőt. Le kell vennem majd a lökhárítót is, és kivenni a lámpákat, az első fényszórókat. De egyelőre nekem most ez így jobb, hogy nincs annyi alkatrész szétdobálva, mint azért látjátok, tele van az udvar. És ma szombat van, és kedden jön oda, ahova most mutatok. Ott már egy garázs fog állni. Úgyhogy egyelőre nem akarok nagy rendetlenséget csinálni. Innen folytatom majd holnap. Holnap már az lesz, hogy ezt a csúnya lukas részt, ezt kezdem majd föltárni. Van az ott a legérdekesebb része. Levettem itt ezt a elemet. Ez nem néz ki rosszul, de ezt addig nem piszkálom, amíg a túloldal kész nincs. Ez itt szépen le lett kezelve, alaposan. Annó látom, van alatt a piros oxidos alapozó is. Tehát ez lehet, hogy ez megtartotta szépen, és akkor annyit fogunk csinálni csak vele, hogy kap egy új alvázvédő réteget. Meglátjuk. Na. Holnap folytköv. Egészen lement a nap is. Még tavasz van, nagyon korán sötétedik. Akkor elkezdem ezt én föltárni. Látjátok, leragasztottam az ajtó szélét kis maszkolosszalaggal. Ez pont annyit véd, hogy a szikra ne kapja el, hogyha olyan van. És akkor hát elkezdem ezt itt levágni. Így nagyjából. Ezt nem is biztos, hogy itt vágom. Tehát lehet, hogy csak eddig vágom első körbe. Így, hogy benézzünk alá, hogy mi van. Ez itt egyértelmű rossz, tehát ezzel nem lehet mit csinálni. Na, mutatom, hogyha levagdaltam, és akkor megnézzük közösen, hogy milyen is az a belső igazából. Szerintem itt is lesz munkánk, ahogy az ott kinéz.
valószínűsítem. Na, ez az első vágás, ezt még itt tovább kell vágni. Tehát ez itt gyönyörűen látszik, hogy ez itt még fosótvar. Azt lecsaptam ott. Belső küszöb. Kezelni kell néhány helyen, de ez kurva jól néz ki még. Ott látszik egy kicsit, hogy ott el van kezdve, de ez még mind felületi. Az még bőven megfogott történet. Vágnom kell itt a felső részéből még többet, és megnézni, hogy itt a felső része mennyire rossz, de nyilván próbálok nektek videózni. Nem néz ki vészesnek. Nem néz ki vészesnek, mindjárt vágok többet, és akkor jobban fog látni. Ami viszont igen szarul néz ki, az itt ez a része. Ott az nagyon megvan. Valami üvegszálas bizbasszal kenve tolva. Azt én azt drótossal fogom levenni, lekapargatni és megnézni, hogy mit is műveltek itt korábban. És majd meglátjuk. Már lehet, hogy fogom azt lecsapom az egészet. Úgy, ahogy van is, nem. Tökölök vele. Ja. Na, vágok tovább, és akkor mutatom tovább. Amúgy itt a küszöb belseje. Ezt mutatom nektek, hogy így. Tehát ez azért, ez elfogyott. Ez így. Ez így sajnos elfogyott. Ezt ki is teszem oda. Na, hát helyzet van. Kivettem az összes dugót a lukból. Nekem nagyon úgy tűnik, benézünk ide, nem tudunk benézni annyira oda, mint amennyire szeretnék, de akkor mutatom így. Így kívülről nagyjából eddig jó a fém. És itt az alsó rész, ahol megállt benne a nedvesség, a gani, ez így egészen hátrafele. Látjátok a lukakat is, hogy meddig rozsdás. Eddig valószínűsítem, hogy rossz lesz. Tehát itt az emelési pontig fogok vágni az alján, így eddig végig. És ezt az alsó részt is újra csinálom. Ha kivágtam, akkor már látni fogom, hogy meddig jött föl a rozsda a küszöbig. A küszöbön pontosabban. És tudom esetleg korrigálni a vágást, de ez itt, ez a felső rész, ez itt jónak néz ki. Itt megnézitek, amennyire látjátok, tehát itt jó a fém, rajta van az alapozó. Itt bent is érzem, hogy jó a fém, rajta van az alapozó, és itt lent, amikor elérek a vízszinteshez, itt érzem, hogy kezd rozsdás lenni. Minden recseg ropog. Itt meg sima fönt. Nyilván akkor fogom látni, hogyha én ezt levágtam. És hát onnan folytatjuk, hogy ezt akkor én ezt mutizom. Levágtam az alját a küszöbnek. Látjátok, hogy ahogy így jövünk végig rajta, ez itt végig rossz volt. Nyomtatom a levágott részeket is, de ezt a belső struktúrát is itt el kell kezdenünk kikezelni, mert ez még jó, ebben még van anyag, de ez így elkezd rohadni kívülről kezeletlenül, és ez pár év múlva már ez is rossz lenne. Úgyhogy ezeket le kell fejtenem, tehát itt le kell majd drótoznom, és a ponthegesztéseknél ponthegesztés lefúróval levennem ezt a külső részt róla egészen az elejéig, de így már látszik, hogy mi fog történni. Továbbá itt ennek a két belső küszöbelemnek az illesztésénél is van igen szép felületi rozsda már, felületi korrózió elindult, ezt is rohadtul le kell kezelni. De ezekhez így már hozzáfér az ember, ki tudja drótozni, tudja passziválni a felületet, és mehet rá az epox alapozó zárásként. Na.
Vasárnap van, úgyhogy én mára be is fejezem, nem akarok többet itt flexelni. Majd hétfőn folytatom. Még annyira túloldalról kiveszem a dugókat, és megnézem, hogy ott vajon meddig rossz a történet. Ja. Átjöttem a túloldalra, megnézni ezek a lefolyó lyukakat. Most hátulról indulok, az a hátsó az egész jó. Ez itt biztos, hogy szét van esve, szét van rohadva, vagy biztos javítani kell, ha benézünk. Ez is elég rozsdás, tehát itt a küszöb alját ezt le kéne venni. Viszont jövök így előrébb, ez teljesen rendben van. Ez valamilyen úton, módon, ez itt teljesen jól néz ki. Ez a cucc. Ez is. Tehát a következő luk is elég jó használható, még nincs szétrohadva, nincs szétesve. Ez egy kicsit rosszabb állapot, de még ez is elfogadható. Ez is elfogadható. És elérkeztünk az elejéhez. Na, hol van a kamerám? Az is teljesen jó, és ez itt a legelső, ami kicsit rosszabb, mint a többi. Hát nem, ez nem kicsit, ez azért sokkal rosszabb, mint a többi, de még szerintem ez se rossz. Még ez is kezeléssel ez még használható lenne. Na, csak röviden így úgy állok, hogy elkezdtem lefejteni a küszöbnek a maradékát. Jövök végig és takarítom fel. Még ott azért drótkorongozni kell, még azért csiszolni is kell. Így látszik is. És ilyen, amikor elkezdem vagy lefúrni, vagy pedig lecsiszolni a ponthegesztéseket, fókuszálj már át a macera. Tehát ez ilyen állapotban van az első drótkorongozás csiszolás után. Itt pont furkálom le őket. Na, megmutatom majd, hogyha lent van és mielőtt fölpucolom. Na. Így néz ki, amikor frissen le van fejtve egy küszöbnek az alja. Igen, ezt a küszöb véget, ezt csak megdrótoztam egy kicsit. Még ezt egyelőre nem bántam, itt hagyom. Először legyártom a javító elemet hozzá, javító lemezeket ide. Meg legyen a formája. És utána fogom azt levágni. Na, ott hátul már ugye fel is pucoltam a csiszológéppel, még ott drótkorongozni kell. Most a következő itt is végig tolom a csiszológépet, utána egybe az egészet majd ledrótkorongozom. Utána fogja megkapni a rozsdált rakítós kezelést. Na, mutatom, hogyha meg vagyok. Na, így néz ki fölpucolva a történet. És mindjárt hozom a sprayt, és lefújom, és azzal passziválva a felület, vagy passziválva lesz a felület. Ez holnapig szárad, tehát ez holnapig szárad, pontosabban egy 24 órát szárad, ilyen hidegben meg főleg. Mostan 16-7 fok körül lehet, és holnap már gyártom az elemet ide. Pontosabban ez 2 elem lesz, vagy 3, attól függ milyen hosszút tudok hajtani egyszerre. Na, ez a mai nap vége. Lefújtam a rozsdátalakítóval. El is kezdett dolgozni. Ezt most hagyom 24 órát száradni. Ez azt jelenti, hogy holnap délután fogok, nem is kell nekem ez, holnap napközben már el tudom kezdeni ide az elemek legyártását. Már annyira száraz lesz, hogy én ezt próbálgatni tudom. Ha megvan az elemek a gyártás, utána fog megkapni ez a felső rész egy epoxi alapozót, ott nagyjából ott a elválasztva, ott a hajlításon elválasztva, és az alatt meg hegeszthető alapozót. Ez a munkának a
terve, menete így lesz megcsinálva. Na, most ez száradjon, én itt összetakarítok, már azért bőven jött le róla cucc. Szokásos Berner rozsdát alakítom, mint megy rá. Úgyhogy holnap folytatás. Na, good morning! Elkezdtem leszadni az elemet. Le is vágtam, kerek 1 méteres darab lesz. Ugye 2 részből fog állni a sztori. Meg is mutatom. Szerintem tudjátok. Az ott az első. Jó hosszú darab. És itt, ahol el van vágva, itt lesz a következő darab. Ez még ugye lesz ez a áoszlop alja külön megcsinálva. Na. Ugye mutatom, hogy fog ez. Na, tehát ez a küszöb ez nem egyenes, hanem itt látszik, hogy milyen profilt kell beledolgoznunk. Van benne 2 lépcső. Pontosabban így ugye ez a külső része a jobb oldal. Tehát van benne 2 lépcső. Ezeket természetesen beletesszük. És így gyártom le ezt a küszöböt. Meg ugye van egy 90-es hajlítás benne, ami az aljára fog menni az autónak. No, elkezdem lehajtogatni, és akkor mutatom, hogy milyen lesz. No, ugye nincsen peremezőm, úgyhogy kalapáccsal csináltam ezeket. A hosszmerevítőket, amik benne vannak a küszöbbe. Még ezt kell behajtanom, és aztán próbálhatjuk a helyére már. Na, ott tartunk, hogy fölpróbáltam. Elég jó pont. Na, elkészítem a elemnek az alján lévő furatokat. Hát ne higgyétek azt, hogy egy is van, ami pont ugyanolyan távolságban. Rohadt élő, mindegyik más. Na, elkészült a darab. Belsőt kifújtam epoxival, ahol hegesztve lesz, ott nem fújtam ki epoxival, ott majd közvetlenül a hegesztését kapja a cinkalapozót. Megcsináltam rá a furatokat, egyik se volt olyan, tehát mindegyik más távolságban van, csodálatos volt. Mára ennyi, holnap után folytatjuk, holnap más dolog. Na, ugyanúgy, hogy elkészült itt a küszöb alja. Lefújtam gyorsan kívülbelül epoxi alapozóval, és utána majd kezdődhet itt a eleje a küszöbnek, ennek a gyártása. Meg ugye ott az áoszlop töve, ami nagyon rossz, és még mindig keres vagyok. Azt kell még megnézni, de ez lesz a következő rész, amit mutatok. Ezt fogom csinálni. Szerintem ezt holnap kezdem is. És legyártom, de nem varrom föl. Utána ugye kell a referenciapont, hogy hol van ott a vége az elemnek. Hogy ahhoz az áoszlop aljához tudjam igazítani ezt az elemet. Ezt legyártom, de nem varrom föl, és utána vágom le ott az alját annak a küszöbnek, a maradékot. És ezt 2 vagy 3 darabból kiformázom. Ez a terv. Na, minden esetre itt ugye majd kell fényeznünk. Tehát ez le lesz fújva színre a küszöb. Nagyjából úgy csináltam meg, hogy itt a varrat ez lesz a alvázvédőnek a határa. Úgy, mint nagyjából jaj. Itt, ahogy az eredeti is volt, hogy addig volt le alvázvédőzve, azt a vonalat próbáltam húzni, hogy itt kell még javítanunk egy kicsit rajta. De ugye ez le lesz fújva, tehát nem lesz probléma belőle. Tehát egy olyan fél centivel lesz följebb téve az alvázvédő vonal. Tehát semmi durvulás, semmi feltűnőség. Így jött ki legegyszerűbben ez a küszöb. Jaj, na, mutatom, hogy merre haladt. Na, ugye hogy elkészítettem már a következő elemet. Mutatom, hogy ez hova megy. Ez már az oda jövő elem. Na most először, mielőtt folytatjuk, ezt itt levágom.
Megnézzük, hogy ez meddig rossz, meddig kell fölmennünk ezzel a javítással. Itt látom, hogy itt jó, itt nem vagyok benne biztos, hogy jó, de először csak itt vágom le, és megnézem, hogy jött a dugó alatti rész, az jó-e, esetleg ez itt még rossz, és azt is ki kell vágnunk és megcsinálni újra. Na, ez a terv. Mutatom, hogyha ezt levágtam, és megnézzük, milyen mögötte. Na, lekaptam itt ezt a sarkot. Felületi rozsda az van bőven, de ez még mind jó anyag. Illetve itt benézünk, ott is akad már felületi rozsda, de ezt most mind szépen le tudjuk kezelni. A luk jó, tehát ez a furat ez jó helyen van, anyag is megvan még benne, alatta se rozsdás, ha benézünk. Drótkorong és rozsdátalakító és epoxi alapozó, és ugyanígy ebbe a lukba is be tudjuk fújni szépen a rozsdátalakítót. Benézünk, azért látszik, hogy itt azért kezdődik a történet, illetve tudjuk fedni epoxi alapozóval, és innentől majd kap majd üregvédelmet. Na, ez a terv, ezt fogjuk csinálni. Na, elkezdtem gyártani a sarkot. Még van rajta mit alakítani, de úgy döntöttem, hogy hozzágeztem a küszöb középső részhez, amit már elkészítettem, így jobban tudom majd formázni. Úgyhogy most az lesz, hogy rapontozom, és akkor igazítom szépen a formát, ahogy kell. Na, fölvartam a küszöb középhez ezt a első részt. Most viszem, és akkor a finom illesztéseket itt megcsinálom, és itt megcsinálom, és utána lehet véglegesre varni majd, illetve még ugye ide a belső részére kell majd egy ilyen vízszintes elemet gyártanunk sablon alapján. Na, így nézünk ki jelenleg. Megformáztam ezt a sarkot, hozzáegeztettem a küszöb középső részéhez. Nyilván ezt majd még szépen le fogom csiszolni, ahogy kell, és megvan a végleges formája ennek a bonyolult résznek. Hát ezt így tudtam kiformázni jelenlegi eszközparkommal. Ugye ide belülre még megy majd a lemez, azt még oda hozzáteszem, de most ezeket végighegeztem. Ott egy kicsit sok volt az amper. Én még állítgatom a hegesztőt. Én nem tudom, hogy láttátok-e, hogy mutattam-e. Új hegesztőm van. Tehát új hegesztőm van, ilyen Webor cucc. Nekem egyelőre tetszik, bár még így a beállításokkal még most játszok, hogy mit, merre, hogyan. De ezzel már tudok rozsdamentest is hegeszteni. Tehát ez már van TIG funkció benne, egy lift TIG, tehát inoxot már tudok majd hegeszteni vele. Na, lehegezgetem, fölcsiszolgatom, és utána mutatom, hogy hogy néz ki. Na, elkészítem a darabba. Így néz ki, becsiszolva. Ilyen lett. Ugye még ide a hátuljára kerül egy lemez. Ezt mindjárt legyártam, csak össze fölpróbálom, hogy tényleg jó helyen vagyunk, bár jó helyen vagyunk, már annyiszor fölpróbáltam, de biztos, ami biztos. Ezt a részt is kicsiszoltam itt rendesen, itt van bőven töltőanyag benne. Amúgy látszani, hogy úgyse fog, mert bent lesz elem mögött, meg le lesz fújva a vezvédővel. Na, mutatom, hogy kiszabtam a lemezt és fölhegeztem. Na, az a küszöbelem az már ott száradt, kapott belülről egy kis passziválást. És akkor nézzük ezt a sárvédőt. Ezt a javító elemet kaptuk hozzá. Hát azért ez itt látszik, hogy ez itt a környékén sincs ennek a gyári elemnek. Tehát nem is tudom, hogy mutassam, nincs annyi kezem. A lényeg az, hogy egy nagyon-nagyon nem stimmel. Teljesen rosszak az ívei. Na mindegy, igazítunk rajta, és akkor megnézzük, hogy milyen lesz, mit tudunk csinálni vele.
először ezt lefurkálom, 2 popszegecs tartja, és hát összehasonlítjuk, ami marad belőle, és ez is itt rossz lesz. Még nem vagyok benne biztos, hogy ez átért, de azt mondom, hogy 80%, hogy ezt javítanunk kell. A túloldalon még nem látszik semmi. Nem hiszem, hogy megúszom azzal, hogy lepassziválom. Tehát, hogy ezt cserélnem kell, ezt az aljat. Na, mutatom, hogyha ezt levettem erről. Na, ezt akartam mutatni, hogy kicsiszoltam itt a belsejét. Szerintem ezt most nem feltétlenül kéne cserélnünk. Én ezt lepassziválom, és ez elég sokáig jó lesz ahhoz, hogy még a következő 2 év múlva esedékes műszakin is átmenjem. Itt ezt az alsó részt, ezt le kéne gyártani. Ezt én megcsinálom. Ott már lukas meg el van repedve. Ezt én legyártom. És akkor így minimálisat kell javítani csak a fényezésen. Tehát nem kell ezt az alsó részt legyártanom, és akkor újra fényezni ezt az elemet. Na, megbeszéltem a tulajjal akkor. Csak ezt az alsó részt gyártom le, ahol lukas. És akkor így fogtunk egy fényezést az elemen. No, közben már kinyomtam ez a rozsdátalakító, valami dolgozgat szépen. Na, legyártottam ezt az alkatrészt is. Ugye fel is hegeztem, ugye oda. Aztán ez javítás meg is van. Még fújkálni kell belülről, kicsit javítani kívülről az alját, és ennyike. Közben az ott még mindig száll. Na, ezt fel is vartam oda. Mindjárt lecsiszolom, és ez kész is, majd ott ezt a fényezéses részt javítjuk a legvégén, amikor a fényezéssel foglalkozom. De ez így ennyi volt, ezt most fölcsiszolom, és megkapja a rozsdátalakítót, holnapig szárad, utána megy bele az epoxi alapozó. Elkezdtem fölvarni ezt a küszöböt. Látszik a haladás. Egészen jó minőségű kis elem lett ez. Na, az elejét fölvartam, be is csiszoltam. Ennek így kell kinéznie. Ilyen stabilan. Úgyhogy haladok tovább és mutatom milyen. Na, ezt így gondoltam, kivéve ezt a baromi nagy lukat, meg azt, meg ott van még egy kisebb, amit ide sikerült lőnöm. Na, de a lényeg az, hogy ez így elég jól fog illeszkedni. Lukakat majd kitöltöm, fölcsiszolom gyorsan és kitöltöm. Azzal fogom kezdeni. És ez az illesztés, ez itt elég jó a tetején. Ez mind látszó rész, tehát ez itt nagyon rá fogunk menni, hogy minél kevesebb filler legyen rajta, és minél jobban illeszkedjen. Ezért ez itt egy kicsit gáz, hogy ekkorát lukasztottam, de azért ez még olvasolható. Ezt még azért simán megoldjuk. Na, az lesz, hogy mutatom, hogy ezt kitöltöttem meg, ugye elkezdem hegezgetni. Szépen lassan csinálom, hál' Istennek van 14-5 fok, lehet, hogy gyorsan hűl minden.
és mutatom, hogyha nagyjából félig kész van az a hegesztés, hogy néz ki. Na, így néz ki, amikor föl van töltve. Mindjárt megcsiszolom, és akkor megnézzük, hogy kell még hozzányúlni, hogy ez így megfelelően jó lesz. Aztán folytatom a hegesztést. Na, ezt akkor kitöltöttem, fölcsiszoltam, ez így már jó lesz. Erre majd megy, hát ugye először végighegeztek mindent, aztán én ezt 0-24-re lefújom rozsdátalakítóval, és utána kapja majd a epoxi alapozót. Na, a lényeg, hogy ezt most én végighegeztem, majd végigcsiszolom, nem tudom, hogy milyen lett, és ilyet is láttatok, hogy ki van töltve a luk, amit csináltam, és be van csiszolva. Azt ilyet ritkán mutatnak nektek. Úgyhogy haladok ezzel szépen tovább. Na, meghegeztettem. Ilyen, amikor látszó részt hegeztek. Mindenképpen van benne egy kis torzulás, de lehetőleg jobban kicsiszoljuk, de így is úgy is kelleni fog neki ugye fillerezés. De ez így kész van, föl van hegesztve, stabil, megvan ez a küszöbvég is. Ez így van benne anyag. Én úgy gondolom, hogy ez egy elég kemény ahhoz, hogy ez elbírja jó darabig. Gyorsan ezt még letakarítom, lefújom, de mára nektek ez a videó ennyi. Én Joe voltam, köszönöm a figyelmet, jön majd a második része is ennek, a befejező része ennek az akkordnak. Nagy munka nincs már vele, tehát ez a baloldali struktúra volt, ami problémás volt. Egy pár hét múlva majd számítsatok a következő részre. Na, úgy állunk, hogy akkor tartsatok majd is velem, iratkozzatok föl. A sok feliratkozónak nagyon örülnék, meg a sok nézőnek, meg a sok kommentnek, meg a sok like-nak, úgyhogy tartsatok majd is velem. Csá!